Gratulálunk! 6. helyezett Pásztorlány és a kis tehén, Csenge és Gréti. Ők is különböző tanácsot kaptak. Gratulálunk! 5. helyezett a Katica Bogár, Danuta. 4. helyezett Tömötör Pétertől egy lufi hajtogatást nyer. Tehát akinek fogom a nevét mondani, ő oda megy a lufi hajtogatóhoz, a Petihez, és azt fog neki hajtogatni, amit szeretne. Ő pedig a Kalauz Luis. Harmadik helyezett Pásztor Csabától egy képet nyert. A Szerzetes és Szamara, Indi és Dorka. Második helyezett a Kéten Kamera családi fotózás nyerte. A Kata a fotós itt van, úgyhogy meg lehet vele beszélni a részleteket. És ő pedig Csanád és Emese, a mérges madara. És nézzük, ki nyerte a mai nap fődíját az online felajánlásából. Egy gyönyörű szép, nagyon-nagyon nehéz ajándékkosarat. Szerintetek ki az? Tas, a spongyahoz! Gratulálok a szülőknek! Ne menjetek még el, akinek nem mondtam még a nevét, ők maradjanak még a színpadon. Mindjárt visszajön a Melinda, és osztogatni fog nektek valami meglepetés. Tehát amiért itt voltatok, és nagyon csinosak és szépek voltatok, és ötletes jelmezeket vettetek föl, mindenki kap egy érmet a nyakába, vagy a kezébe, ahogyan szeretnétek. Aztán még most a Zsolt szerintem zenélni fog egy kicsit nekünk, és még bulizhatunk. Amanda, gyere, menjél oda-vissza!